Van egy régi mondás, miszerint, hogyha választani kell az egészség és a pénz között, akkor érdemes az egészséget választani. De még jobb volna, hogyha nem kéne választani. Jó lenne, hogyha tudnék mutatni egy olyan lehetőséget, amivel nem kell választani. Nagyon sokan ismertek már, és ismeritek ezt a kávét, ami a kezemben van, ez a DXN Gandermás kávéja, és nagyon sokat posztolok erről az interneten, a Facebookon. Azért foglalkozom ezzel az üzlettel, mert megszerettem ezt a kávét, és rájöttem, hogy ez másoknak is tud segíteni. Szeretnél téged meghívni a holnap esti, a hétfő esti webkonferenciás beszélgetésre Tereferére, ahol tulajdonképpen egy interaktív előadás lesz, amit most én fogok tartani. Ahol el fogom mondani, hogy nekem miért a DXN Gandermás kávéja a kedvencem, és mi nagyon sokan miért isszük ezt a kávét, hogy miért van az, hogy valaki ezt a kávét megpróbálja, megkóstolja úgy, hogy nem iszik mellette hagyományos kávét, egy dobozzal legalább elfogyaszt így, akkor onnantól kezdve nem tud más kávét inni. És el fogom mesélni azt is, hogy milyen módon kezdtem el jobban figyelni az egészségemre. Hogy mitől lehet az, hogy tavaly 0 sportolói múlttal meg tudtam csinálni 50 km-es túrát, úgyhogy 2 nappal később elmentem egy másik túrára. És 4 héttel később pedig elmentem a Kinizsi 100-ra, és azt is meg tudtam csinálni, úgyhogy tényleg abszolút előtte soha éveken keresztül nem túráztam, amikor voltam túrázni is, akkor is maximum 10 km-t mentem, és mégis a szervezetem olyan erős volt, olyan jól regenerálódni tudott, hogy meg tudtam csinálni probléma nélkül. És el fogom azt is mesélni holnap este a webkonferencián, hogy én miért láttam meg, és milyen lehetőséget láttam meg a DXN-ben, ami lehetővé teszi nekem azt, hogy 2 egyetem mellett, és majd a tanítás mellett nekem legyen ez passzív jövedelmem. Amiről nem fogok beszélni, az az, hogy a DXN-nek milyen termékei vannak. Nem fogom felsorolni, hogy melyik termékben milyen összetevők vannak. Egyrészt azért, mert erre nincs idő, másrészt azért, mert nem akarlak téged ezzel mutatni, harmadrészt nem vagyok orvos, nem vagyok szakember. Én csak azt tudom elmondani, hogy jól működik, kipróbáltam, tetszett, és igazából mindenkinek ezt tudom ajánlani, ha kipróbálja és működik, akkor érdemes fogyasztani. Ha kipróbálod és nem működik, akkor nem érdemes fogyasztani. És negyedrészt pedig annyi jó előadás van erről, ahol szakemberek erről beszélnek, hogy ezt inkább rájuk hagyom, és ha érdekel, akkor elküldöm ezeknek a videóit. Tehát én a hétfő esti előadásomon nem fogok neked eladni semmit, hanem elmondom az én tapasztalataimat, elmondom az én történetemet, elmondom, hogy nekem miben tudod segíteni, én miért döntöttem a termékek fogyasztása mellett, miért döntöttem a DXN üzleti lehetősége mellett, ez nekem miben tudod segíteni, és hogyha te ezzel tudsz azonosulni, akkor te ezt úgy is tudni fogod. Hogyha neked ez jó, akkor azt úgy is te tudod, mert te ismered magadat, te ismered, hogy mire van szükséged. Én csak megmutatok egy lehetőséget, ami nekem és nekünk segített, te meg majd eldöntöd, hogy ez neked is segíthet-e.